Mikor mit? Egyedül egyet nem csinálok, amit nagyon szerettünk. A darásfészket, mert azt imádta a férjem. Azt én csinálom néha. Én csinálom, és akkor ilyenek voltak, és akkor azt annyira szerette, hogy én nagyon vágom az ilyen tészták, ilyen kelt de tésztákat. az úgy meg is, mikor Ó, jó, ropogósra. Azt Jó ki kell dolgozni. Ez hát olyan kezed van, ne csodálkozz. és akkor kikavarom jól a cukros valat, és akkor azt rá, és akkor... Wow. De akkor- meghalt nem csinálom. Azt, Miért nem? Mert vannak dolgok, amit nem csinálok, Igazán? az nagyon szeretett. És akkor ez ilyen emlék? Hát az a szép nem benne. emlék, nem tudom megenni. Ó, segítünk. Na, akkor tetszik őtet látni, hogy ette Igen, ilyen, és akkor nem még le. rám jön a sírás. Borzasztó, borzasztó. Pedig ezek a szép emlékek. De, persze, Már ezeket később én van. meghal. Ja. Most már a milánóit, azt most már tudom csinálni. Az a Milánóit mit tetszik Hát a nevezni? makaróni, mit teszek Ó, rá? értem. Szóval az olyan, mint egy spagetti, de makaronival készül. Hát nem, spagetti, milánói és spagetti. értem. Spagetti, és akkor megcsinálok egy... Gombóc? Nem egy húst, Csak darátus így megkeverve? darásot, Értem. teszek rá oregámit, paradicsomlevet, Aha. és akkor majd vizétre jár. Kitűnő. Micsodát a pirosat, mit nyomunk? Ketchupot. Ketchup. Jaj, Isten őriz, az egy undorító ennival. Nem sajtot tetszik neked? De, az rengeteget. A ketchupot én lelőném, aki csinálta. Én imádom. Ő imádja, a fiam is Szalmakrumplival, imádja. Én nem de tudom megenni. Nyomjuk a szalmakrumplit. Én ráteszem a szalmakrumpliba. Ó, Isten, az egy vétek. A szalmakrumpli úgy jó natural. Ma ugye? Nem. Na, tudom. Megyek Szóval Jancsit jobb le. kis finomságokat tetszik csinálni, ugye? Megcsinálom. Keveset, igen. Adag már felső De csak annyit, amit meg A fiam majd nézheti ezt. és nyalhatja a fáját. Ja. Na fiam, nézett pajtás. Itt sül a kis Mitch. Ahogy megígértem. Ja. Hú, de finom lesz pajtás. Ez csak az első doboz, a másik következik. És utána pedig nem jönnek a gratárok. Ó, ja, pajtás, meglátod, hogy milyen jó lesz. Na jó, megyek, csinálom a salátát, majd a következő izét megint felveszem.